Sét egy jó darabig, jó? És akkor csak egy galocsat itt a kapun átrappolunk, megfordulunk, megyünk dombra. Csak szépen, aranyosan. Lazuljanak. Az egy helybe galop próba. Oké. Okay. Menjetek, libuskáim. Hát én meg nem tudom, mit vettem fel előbb, vagy mit, nem lehet, hogy kikapcsolódott a... Ültem kényelmesen a fűbe, aztán megjelentek hátulról, de lehet, hogy nem is vettem őket. Meséltem itt annyit, hogy még vártam ezeket rap közbe, hogy az ember nosztalgiázik pláne ebbe a korba, de hát úgy általában még fiatalok is nosztalgiázhatnak valamennyit, pár évet vissza, én azért többet. És életemben először itt ugrattam ezen a pályán, ez a téli pálya melletti kis ügető résznek hívjuk. Elég jó talaja van, most egy kicsit puhább lett, mint szokott, szerettem ide járni, de most is járogatunk ide sokat. Itt volt egy ugró gátpálya, itt ugrattam életemben először. Soha nem felejtem el. Aztán sok-sok ugró munka volt itt nekünk. Diagonál volt még a téli pályában, rengeteg terepre innen jártunk. Nagyon jó. Nagyon-nagyon mögöttem van a röptér, és utána van a nyári pályánk. Úgyhogy helyrajzilag így mondjam. Jó nosztalgiázni, pláne ilyen kellemes időben. Fantasztikus napsütés van. És ez a madárhang, amitől megőrülök mindig. Na jó. Fölállok, körbe mennek egy galocsárét, utána megint megyünk dombra. És utána jön a két vágtás, le is mossuk őket. Nagyon-nagyon jó idő lett. Hú, de jó végre. Na, hát a kilátás itt mindent elmond. Ugye ott a budai hegyek, pilisi hegyek, ezt annyi videómban így elmondom. Nagyon szép helyen vagyunk. Átlátni a túloldalra, ugye közt a Duna van, amit azt tud csak, aki itt van. A nagy hangok vannak a nyári pályán, zene szól, egyebek. Ugye a militári világbajnokság ma van nyári pályánkon. Ez káposztás megy ott. Párhuzamosan így arra van ugye a M0-ás, itt a kettőperá, fót, itt káposztás megy, ezt előbb mondtam. Nagyon szép hely, nagyon szép. Ebben a vonalban volt különben az ugrópálya. Hogy benőtt már bokor, akkor is volt bokor, de ennyi nem. Gátak voltak, kis kezdőugrás, egyebek. De szép világ volt az is. Akkor is szegények voltunk. De jó volt, jó, jó így nosztalgiázni. Különben ezt észrevettem, hogy most se olyan rossz azért annyira az embereknek, csak a nosztalgia, ugye fiatalabbak voltak, hogy mindig arra emlékszik jobban vissza az ember szebb dolgokra, így. Abban az időben is 5 liter benzint raktam az autómba, úgyhogy olyan nagy különbség nincs a mostai. Trabant kombin volt, azt kaptam szegény anyámtól, Isten nyugosztalja, 18 éves szülinapomra egy új Trabant kombit. 10 évig használtam csórikámat, mentem bele a cseheknél, amikor dolgoztam, akkor is. Jó világ volt. Szóval életre nem panaszkodhatok, az az egy biztos. Sikerek voltak, egyebek, minden. Jó csajok. Nekem rossz csajom, nem igen volt. Na, ott egy szép sárga repülő. Hol van? Ott. Ezek meg lassan ide érnek, úgyhogy ide kéne koncentrálnom, nem úgy, mint előbb. Elnosztalgiáztam az időm, azt már majdnem ráléptek a fülemre. És ahogy érzékem, nem csal, már itt is vannak. Strat! Nagyon jó. Kitrappolunk 200 méter, jövünk Dombocskára. Majd fütyülök, jó? El volt? Kis görénke? Az anyád szentségit. Jó! Nem volt, hogy megálltak itt. Azt egyik eltanult a másik, azt mind a kettőt vezették itt. Én meg várom őket, hogy hol vannak. Azt sétálnak a lovakkal, vezd meg. Majd ló, hát nem hátukon, hanem vezetve. Lóta majd megötötte. Emlék a Mónihoz, megiszom egy kávét. Ha az ilyen félig mossuk le ezeket, jó? Ágyékukra figyeljünk, le lehet jóslagozni valamennyire, na. Oké? Okay? És utána jön a két vágtás, lenyomjuk, tudjuk a melót. Elenged majd a Csabi egy jó darabig. És csak az egyenesbe itt tolod őt, és utána eljöhetsz, amikor jóben vagytok. És azokat meg már emossuk rá. Ezeket is majdnem rendesen. Hagyj recsegjenek a csigolyáik egy kicsikét, ez az. Ez nagyon jó nekik, akárki mit mond. Ez pszichésen is jó. És testileg is, fizikálisan is. Picike, nem nagy dom, de... Na jó, megyek a szolgálati járműhöz, egy kafé Móninál,
istáló, és jön a két vágtás, és finitól a komedi. Lányaim jól vannak az istálóba, imádnak ott lenni. Úgy mondtam, lányaim, figyeljetek ott a izére, azért csak oda mentek a lovacskák, nehogy valami csikó. Apuci, egy éves korunktól már istálóba jár. Jó van. Jó van, menjetek. Na, én meg viszont fölülök.